Utolsó az állampapír. Állampapír, ezért benne az ország, az államok bocsátják ki. Ennek a legyen a garanciája, hogy az államok ennek utoljára fel, ők fizetik vissza a legjobban a ellenfényt, viszont a kamatja ennek a legalacsonyabb. Eddig írjátok még. Még sokáig. Érted? Értem, sajnos. Egész végre rajta. Na jó van.